Budapestről a 42. utazás kiállításról köszöntöm az Esti Mérleg nézőit. Az ország legnagyobb turisztikai expója csütörtöktől egészen vasárnapig várja az utazás szerelmeseit, ahol természetesen Székesfehérvár is képviselteti magát. Erről lesz szó a mai Esti Mérlegben, tartsanak velünk! Sok látogatót, sok üzleti és szakmai kapcsolatot kívánok kiállítóinknak, látogatóinknak pedig, hogy merüljenek el ebben a színes forgatagban, inspirálódjanak, és kezdjék el a készülődést a jövendő csodálatos utazásaira. A Hungexpo ZRT vezérigazgatója ezekkel a szavakkal nyitotta meg a 2019-es utazás kiállítást, melynek fő témája ezúttal a sportturizmus, miután Budapest a rendezvény vendéglátójaként Európa sportfővárosa címmel büszkélkedhet idén. Budapest számára presztízs kérdés is, hogy valóban ennek a stratégiai ágazatnak, a turizmusnak a hazai seregszemléje itt, a fővárosban rendeződik meg minden évben. Városunk pedig most is, mint minden évben, látványos standdal, ismerős installációval és évről évre bővülő újdonságokkal várja a látogatókat. Az elmúlt évet több mint 160 ezer vendégészakával zárta a város, ami átlagon felüli növekedést jelent. Az idei utazási expon természetesen Székesfehérvár is, ahogy minden évben képviselteti magát. A fehérvári standnál a Székesfehérvári Turisztikai Kft. Munkatársai várnak minden érdeklődőt. Evszegő Krisztina ügyvezetőt kérdezem arról, hogy milyen újdonságokkal várják az ide látogatókat. Az újdonság természetesen mindig az új kínálat, ami a fehérvári programokat, látnivalókat illeti. Igyekszünk ilyenkor minden látnivalóról és rendezvényről eljuttatni a legtöbb információt, amit csak tudunk. Megjelent az éves programfüzetünk. Én azt gondolom, hogy ez iránt lesz a legnagyobb érdeklődés, hiszen a fehérvári kínálat alapja azért a programokon alapul látszik, a standunkon is nagyon színes, és a rendezvényekre invitál ez a stand. Idén is, mint évek óta, a Pákozi Katonai Emlékpark társkiállítónk az ő programjaikról és kínálatukról is lehet tájékozódni, ami pedig igazán az újdonságot illeti, azt a stand másik oldalán fogjuk látni. A fehérváriak számára talán ismerős az a selfie pont, amelyet tavaly a magyar király előtt láthattak már. Ennek egy részét hoztuk el most magunkkal, egy kicsit újra gondoltuk. Egy trónt alakítottunk ki, látható, hogy itt mindenki ma királynő és király lesz ezen a standon. Egy fotós van velünk, aki a kiállítás során végig olyan fotókat készít, amelyeket interneten, e-mailben elküldünk a látogatóknak, és persze arra buzdítunk mindenkit, hogy ezeket a képeket posztolja és ossza meg velünk. Egy fehérvári hétvégét fogunk kisorsolni azok között, akik a Facebook oldalunkra posztolnak, illetve ott megosztják a képeiket, amik itt készülnek. Méghozzá a Székesfehérvári királyi napok idejére szól ez a nyeremény. Kiemelt üzenetünk, ezt talán nem is kell mondanom, a Székesfehérvári királyi napok, mint a város kiemelt és emblematikus rendezvénye, erre invitálunk idén is. Hoztunk magunkkal egyébként koronát is, hogy azért ne bízzuk a véletlenre, hogy emlékezzenek erre a rendezvényre, egy papírkoronát mindenkinek adunk emlékbe, hogy ezt vigye magával. És hát természetesen a rengeteg információt és a rengeteg mosolyt, kedvességet, ezt hoztuk magunkkal idén is. Talán a fehérváriak számára a legfontosabbak azok az időpontok, amik itt ugye az előbb láthatók voltak. Ugye van már Fezen időpontunk, van már királyi napok, mi minden más várható még idén? A nagyobb rendezvények sora a Floráliával kezdődik már áprilisban, utána a Sportmajálissal folytatódik a sor, a Hetet-Hét Játékfesztivál, a Kortárs Művészeti Fesztivál, mind-mind a kiemelt programok és rendezvények közé tartozik. A nyár folyamán aztán persze a sport is becsatlakozik, a Gyulai Memoriától a Fehérvár Rallyig, nagyon sok sporteseményre is számítunk, és aztán nyáron
Szombaton indulnak természetesen a zenei programok, a Fezenen kívül az Alba Régia Jazz Fesztiválról sem szabad megfeledkeznünk, augusztusban pedig a Királyi Napok a főszerep, szeptemberben az aktív programok veszik át a szerepet, a Burgundy Repülőnap, a Hőlégballon Fesztivál, a Sárkányhajó Fesztivál, és persze a lecsófőzésem elhanyagolható. Az évet pedig a fantasztikus Fehérvári Advent zárja, ami azt gondolom, hogy már országosan számon tartott és nagyon-nagyon vonzó adventi vásár. Beszéljünk egy picit a Székesfehérváron eltöltött éjszakák számáról. Turisztikailag Székesfehérvár egy kiemelkedő célpont még mindig, sőt egyre jobban. Mi mondható el az elmúlt évről? Az érdeklődés Székesfehérvár iránt töretlenül nő, a vendégészaka szám is évek óta jelentős növekedést mutat. Tavaly évben a vendégészakák száma a 160 ezret is meghaladta már, erre csak legszebb reményeink között számítottunk még pár évvel ezelőtt, de ez is elkövetkezett. A szálláskapacitás kihasználtsága pedig az országos átlagot is meghaladja, 63% fölött van, úgyhogy vannak bizony időszakok Székesfehérvár életében, amikor már szállás gondokkal is küzdhetünk, akár a Királyi Napok alatt, vagy kiemelt sportrendezvények alatt. A látogatószám jelentős része ugyan a városlátogatók, a fesztivállátogatók közül kerül ki, de azt el kell mindig mondani, hogy a sportrendezvények és természetesen az üzleti szegmens is nagyon-nagyon sok látogatót vonz. Szerencsére az ország egészében is rengeteg szépsége, a biztonsága okán is nőnek a turisztikai adatok és számok. Az szerencsére Fehérvárra és Fehérvár környékére is egyaránt igaz. Én bízom benne, és biztos is vagyok abban, hogy így lesz ez 2019-ben is. Székesfehérvár polgármestere köszöntőjében kiemelte, hamarosan újabb fejlesztések valósulhatnak meg a városban, hiszen az üzleti és sportturizmusnak, történelmi és kulturális rendezvénysorozatainknak és előnyös földrajzi elhelyezkedésünknek köszönhetően az országos átlag fölötti a székesfehérvári szállodák kihasználtsága. Ez is nagyon tetszik ez a installáció, azt hiszem nagyon sok mindent és nagyon szépen ízlésesen mutat be Székesfehérvárról a városunk környékén. Abból a városból, amit mi otthonunként szeretünk, és ezt szeretnénk büszkén másoknak is megmutatni, akár magyar, akár külföldi vendégeket is nagy szeretettel várunk, és azt gondolom, hogy aki itt most elsétál pár pillanat erejéig, az biztosan meg fog állni köszönhetően ennek az installációnak. Én is szeretném megköszönni Turisztikai Kft. Szakembereinek, munkatársainak, hogy ezt kitalálták, megálmodták, és a következő napokban ezen keresztül is bemutatják Székesfehérvárt minden érdeklődő számára. Szerencsére érdeklődőben van bőven, ahogy a szakmai napon vagyunk, holnaptól ide nagyon sokan fognak jönni, ugyanúgy nagyon sokan jöttek turistaként, magyar és külföldi turistaként Székesfehérvárra 2018-ban is, hiszen az ehhez kapcsolódó számok, adatok is azt mutatják, hogy növekszik a turisztika és a turisztikai érdeklődés is városunk iránt, és azt hiszem, hogy mindent meg kell tennünk annak érdekében, hogy ez így történjen 2019-ben is, de hát ilyen szakemberekkel erre azt hiszem, hogy minden esélyünk megvan. A városról beszélve nyilván nem lehet minden egyes helyet kiemelni, de mik lennének azok, amikre ugye a jövőben egy picit jobban oda fogunk figyelni? Azt gondolom, hogy először is a város térségével együtt kell azt hiszem, hogy bemutatni, hiszen hogyha a Velencei tótól jövünk, hogyha a Fehérvár Csurgóra gondolunk, ha Móra gondolunk, ha a Gorziumra gondolunk, akkor azt hiszem, hogy Fehérvár ezekkel a környező településekkel együtt, amit tud nyújtani szolgáltatást, az bizony egy több napos hosszú hétvégét, akár egy nyári szabadságot is ki tud tölteni, és azt hiszem, hogy erre érdemes felhívni a figyelmet, hiszen nem feltétlenül ez volt Fehérvárra jellemző az elmúlt évtizedekben, miközben óriási adottságaink vannak. Egyrészt nyilván a történelmünk, ami Magyarországon ilyen jelleggel ennek az egy városnak adott meg, és ezáltal mi mutathatjuk be hitelesen. Erről szólnak nyilván bizonyos rendezvényeink, különösképpen a Királyi Napok másfél hetes történelmi rendezvénysorozat, ami biztos, hogy kuriózum az országban. De ugyanúgy ehhez képest azt gondolom, hogy megvannak a nagyon jó földrajzi közlekedési elhelyezkedésből fakadó előnyeink, Balaton-Velencei tó közelsége, megvan az üzleti turizmusnak a lehetősége, hiszen egy nagyon erős gazdasággal, iparral rendelkezünk. A sportélet elég nagy és gazdag ahhoz, hogy ott egyébként annak legyen turisztikai jelentősége is.
Gondoljunk mondjuk a Gyula István memóriára, amikor a szállodák megtelnek, gondoljunk egy öttusa világkupára, gondoljunk mondjuk arra, hogy mit tud hozni e tekintetben a csapatsportjaink többe is, akik nemzetközi ligákba indulnak, ilyen csapatok érkeznek, és azt hiszem, hogy tegyük hozzá nyilván azt a hagyományos családi turizmust, ami pedig megtalálja Fehérváron a Koronásparktól egészen most már a Sóstóig azokat a csodálatos környezeti elemeket, ahol el tud tölteni több napot is. Egyébként azt látjuk, hogy jóval az országos átlag fölött kihasználtak a szállodáink, úgyhogy talán az sem meglepő, hogy van érdeklődés szálloda férőhely bővítés tekintetében is Székesfehérvár irányába, és ha látjuk az egyéb jövőbeli fejlesztéseket, amik meg fognak valósulni, én biztos vagyok benne, hogy különböző szintű szállodákra még szükség van Székesfehérváron. Ezen dolgozunk, és úgy látjuk, hogy nem csak mi, hanem olyan befektetők is kezdtek érdeklődni városunk iránt, akik nagyon komoly, akár nemzetközi kitekintésben is komoly nevű láncokat hozhatnak Székesfehérváron. Ha a környékre gondolunk, és ugye itt az előbbi köszöntőben is egy picit úgy próbálta invitálni az embereket, hogy azért Fehérvár és környékére látogassanak, milyen kapcsolatot ápolunk egyébként az olyan településekkel, amik turisztikai vonzerővel rendelkeznek, és nekünk is jó. Szoros a kapcsolat, és talán mondhatjuk, hogy egyre szorosabb. Mondjuk Fehérvár Csurgóra gondolunk, akkor azt hiszem, hogy az szinte nap mint nap tetten érhető, hiszen egy kis csoda, ami ott újra felépült, megújult, és amilyen programok nyilván kiegészítik a fehérvári kulturális kínálatot is, és ez a kulturális kínálat meg is jelenik Fehérvár Csurgón. De ugyanígy azt hiszem, hogy a Velencei tóval ez a kapcsolat egyre szorosabb, Pákozdal, a katonai emlékpark, az önmagában Székesfehérvárt is azt hiszem, hogy érinti a nálunk élőket, hozzánk érkezőket is megszólítja, és a Móri borvidék pedig méltán növelni tudja folyamatosan a számait, és azt gondolom, hogy ez is összefüggésben van azzal, hogy Székesfehérvár turisztikai értéke is folyamatosan emelkedik és erősödik. Ugye nem szabad elfelejteni, hogy ez egy gazdasági kérdés is. Túl azon, hogy büszkék vagyunk az értékeinkre, ezt szeretnénk minden több embernek megmutatni, ráadásul ezek az értékek folyamatosan nőnek, bővülnek, akár most a Sóstóval, de mellette ez egy gazdasági kérdés is, hiszen rengeteg ember él abból, rengeteg munkahelyet biztosít maga az idegenforgalom, ennek a gazdasági vetületei, és az ehhez kapcsolódó szolgáltatások. Tehát ha tudjuk növelni ezt a számot, akkor az egyre több munkahelyet jelent, egyre több vállalkozásnak nyújt megélhetési lehetőséget, és ebben azt gondolom, hogy van még kiaknázandó lehetőség. Azért belépett most a stadion, ami turisztikai, gazdasági értelemben is egy nagyon fontos új ingatlan együttes, a Sóstóval együtt ez egy nagy lehetőség. Látunk a következő években olyan nagy világeseményeket, amelyek Fehérvárt fogják választani, és remélem hamarosan meg is jelenthetjük, hogy ezek pontosan mik és milyen időtartamban, de azok például több héten keresztül fogják az összes szállodai kapacitást igénybe venni, ami egy nagyon-nagyon komoly gazdasági kérdés is, ami azt hiszem, hogy munkahelyek okán, az egzisztenciák alapítása növelése okán, és hát nyilván a város bevételei okán is nagyon-nagyon fontos. Breyer Éva alpolgármester Székesfehérvár kulturális és művészeti vonzerejét hangsúlyozta. Az elmúlt években többféle művészeti ágban léptünk nagyon komolyat előre. Zeneművészet, ugye megalapítottuk a zenekar intézményét, és ráléptünk egy minőségi útra. Azt vettük a fejünkbe, hogy minősített zenekart szeretnénk, és a minősítettség mellett minőségit is. Úgyhogy akik látogatják a koncertjeinket, hála a jó Istennek egyre többen, ők pontosan tudják, hogy miről beszélek, és igyekszünk most már nem csak zárt térbe vinni hangversenyeket, hanem több alkalommal az év során megjelenünk a gyönyörű történelmi belvárosunkban is. Úgyhogy én azt gondolom, hogy Székesfehérvár határain túlról a zeneművészetért is érdemes a városba érkezni. Léptünk egyet a táncművészet területén, hiszen megalapítottuk a Kortárs Balett fehérvári balett intézményét, és hát nem csak megalakítottuk, hanem most már decemberben láthattuk, hogy nem tudtunk annyi előadást a Diótörőből a Vörösmarty Színház színpadára állítani, ami elégséges lett volna, tehát azt hiszem, hogy ezért is érdemes most már a néptánc mellett Székesfehérvárra érkezni, és hát nagyon szépek a számaink a Szent István Király Múzeum kiállításai nézőszámaiban is. Egyik évről a másikra 80%-kal léptük túl az azt megelőző évit, ez egy nagyon komoly szám. Gyönyörű kiállításaink voltak, akár a Csókban, akár a múzeum főutcai épületében, akár a Deák képtárban. Tehát azt gondolom, hogy a képzőművészetért is érdemes Székesfehérvárra látogatni, és hát akkor még nem beszéltünk a színházművészetről.
Tehát a kultúrán belül a nagy rendezvények nyilván, hiszen nem sokára itt lesz előttünk a Sportmajális, és a Sportmajális utána gyönyörű művészeti gyermekfesztiválunk, ami szerintem egyedülálló az országban. A múzeumok kiköltöznek az utcára, hanem a rendezvényeken túl a különböző művészeti ágakban is érdemes Székesfehérvárra látogatni. A négynapos rendezvény idei díszvendégei Algéria, Bács-Kiskun megye és Kecskemét, de a Nemzeti Kastély program és a Nemzeti Vár program is bemutatkozik. Bács-Kiskun megye összefogott, és 25 település és 6 szervezet jelent meg ezen a több mint 180 négyzetméteres standon. Nagyon sok programunk van, és folyamatosan ételt, ital specialitásokat kínálunk, és azon kívül a színpadi programokhoz is jelentősen hozzájárultunk. 5 tematikus csoportra fektetjük a hangsúlyt a kínálatunkban. Termális gyógyfürdőből 13 van csak a mi megyénkben. Nagyon sok szabadvízi strandunk van, a Duna és a Tisza között fekszik ez a megye, Magyarország legnagyobb megyéje. És azon kívül nagyon-nagyon sok vízparti üdülőhely, kirándulóhely, horgászhely van, ezeket is mind-mind bemutatjuk. Ezen kívül nagyon jó csárdáink, éttermeink, gasztronómiaink is nagyon híres, illetve nagyon érdekes rendezvényeink vannak. A rendezvények között vannak gasztronómiai rendezvények, Paprika Fesztivál, Liba Fesztivál, Halászléfőző Fesztivál, és vannak kisebb, nagyon érdekes, ilyen hagyományőrző rendezvények, fesztiválok is. Bács-Kiskun megye turisztikailag mennyire felkapott egyébként? Hát van hova fejlődnünk igazából. Én magam is pár éve élek Bács-Kiskun megyében, és meglepődve látom, hogy mennyi attrakció van, és mennyi érdekesség van. Valóban nagyon-nagyon sokszínű Bács-Kiskun megye, és még a helyiek sem annyira ismerik, ezért jó alkalom ez a díszvendégség nekünk, hogy bemutassuk ezt a sok-sok látnivalót. A kiállításon információt kaphatnak az érdeklődők a desztinációkról, nyaralóhelyekről, szálláshelyekről, és felmerülő kérdéseikre utazási szakértők válaszolnak. Érdemes tehát ellátogatni a Hung Expo területére ezen a hétvégén. A fehérvári stand egyébként az A pavilonban található meg. Köszönöm, hogy velünk tartottak, további szép estét kívánok, viszontlátásra!